Pedig rohadjak meg, azt hittem, hogy egyet legalább így... Jó, hát azt tudom. De amúgy lehet, ezt fogják. Na. Sigma. Sigma? Igen. Sigma? Igen. Mint signature? Tehát, hogy... Vagy... Sigma, mint az objektív. Objektív. Valamilyen pecsét valakin? Nem Megpecsétel stigma. valaki. Sigma, mint az objektív. S-I-G-M-A. Oké. Mire stigma az az? Objektív? Hát Sigourney Weaver. Ahhoz van köze Sigourney Weaverhez? Nincs, akkor valami alien. Hát Hogyha miről már beszélsz te, alien. bazd meg? Sigourney Weaver tudod kicsoda? Tudom. Na, hát és Ez Sigourney egy Weaver... tanárnő volt itt Kiskunfélegyházban. Nem, az a másik. Tesója. A Sigourney néni annak is. A szigorú néni. Nem tudom. Hülyeséget mondani. Már az is kármetlen, hogy ezen gondolkodom, bazd meg. Van az a szembetegség, tudod. Asztigma. Tudom, hogy Bármi ötlet? Fogalmam. Semmi. Komandom. Sigma férfi egy slang kifejezés, amelyet a maszkulin szubkultúrákban használnak egy népszerű, sikeres, de rendkívül független és önellátó férfira. Sigma hím másik kifejezése a magányos farkas. Az meg. Azt a kurva élet. Tehát ilyen cool arcok. Sigma. Ennyi Jó. amúgy. Hát, nem vagyunk azok. Hiába nézel. Hiába vagy Sigma, bazd meg. Oké? Mondjatok ti. Ja, Én tudok. Gosztolás. Hát, azt Azt fogjatok tudod mi? indani. Tudom. Mi a gosztolás? Amikor este egy lepedőt magadra raksz és Mondom, hogy nem tudja. Állópasszol, csajod. Tudod mi a gosztolás? Tudom, amikor valakinek már eltűnsz és nem válaszolsz. Ghostingolsz. Az, aha. Mi a pulykázás? Jaj, ne, Jaj, az meg. Szabi, Azt meg annyira, már vagy. de annyira szar.